terméketlen kározat. Sorba rokkán szőttem meg húsfoászomat, alkon öltöm fel a magány köntösét, ujjába törlöm szemem tengerözönét. Bíbor vonaladdal hímeztett fel öltözékemet, csípős vászmú karjába horgoltott kötelékemet. Foszlott könnyökét az idő koptatta, elfért rá a foltozat. Ha valamiért szerencsém, te voltál, nyújtottad jobbodat. Reszkető kezemmel keresem elnyújt zsebében, tarka emlékeim talán itt meglelem. Csupán illatot találom egy kutatás körében, mint bársony rózsa kezedben kitartott, óvó kegyelem. Cserzett bőröm érintetted, lányan símogattad, keveik közt hasztalan a lelkem terhét nyugtattad. Parfümödne mondja ősz, körültem lengedez, fájdalmasan édes illatot, harsányan felsebez. Kotrászom tovább, félek, hogy már nem találok. Naptalira siklik görbe ujjam a molyok írtásán. Gyögéden te csúsztattad belé, hogy véd becses vára. Féltő oltalmaddal a kár süvöltő szavára. Én dicsőségem szemed tükrében magasztaltam, vesztegő természet kényelmében ragadtam. Mint hús bárányokat, védként torszvadát számlálom, könyörgöm érted, szavalom folyton a simátságom. Elfolyt a tompa csönd, monoton kacaja. Kérlek, nagyobb, szóljon hangod égi robaja. Csak derengjen fel halvány szikrát parázsa, rózsa kézzel táplálom majd, gyújtom igaz lángjára. Füstös vermemben érzem, ha megjelensz égnék. Lángnyelvem erejével két kére halmaznék. A sárga fényként szóródnál ide, üvegcsébe zárnál, bókolnék szép szemednek, s annak maradásának. Csak vető ide, szívem fülthelyének tettese, lelkem áradásának, morajló szerelmese.